Sziasztok! Ez egy művel a kezembe kihívás lesz. Ez úgy fog történni, hogy vagy Sanyi, vagy én, majd mindjárt kőpapírollóval kiderül, hogy ki fog kezdeni. És ha én kezdek, akkor bekötöm Sanyinak a szemét, a kezébe adok olyan dolgot, amiket kiválasztottunk itthonra, és ha nem találja ki, akkor színhab az arcba. Na hát akkor kezdjük is. Kőpapírolló. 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 Bazd meg, te Kezdek. nézzük, hajszja fel. Bekötöm Sanyikának a szemét. Bazd meg, de... Hoppá, bocsánat. Nem baj, hogy tejszjabos lesz a sálad? Azt majd levesszük és úgy megy az arcodba. Ja, értem. Meg kell állapítanod, hogy ez most megmutatom a nézőknek. De így a nézők felé így közben tapogasd, hogy ez mi lehet. Ez egy szobor. Na de pontosságot kérek, milyen szobor. Angyal? Ez a végleges válaszod? Sárkány. Nem. Ez valami madár. Itt a két szárnya. Vagy nem? De. Ez egy sárkány. Ez egy sárkány. Biztos vagyok benne. Várjál. Hé, itt a furúja, nem, trombita. Ez egy angyalka, fogadjunk. Ez a végleges válaszod? Igen, ez egy angyalka. Igen. Hoppá, hoppá, egy térdepelő angyalka. Hihihi. Akkor most én jövök. Pedig tejszjabot akartam az arcodba. És most el fog mosodni a sminkem. Ugye nem látsz ki? Nem. De először mutasd meg a nézőknek, de már itt fogdosom a semmit. Megmutatod a nézőknek? Hol van? Hol van? Adj ide! Ez mi a picsa? Mi ez? Ez valami... Mi ez? Ez valami... Kocka vagy téglalap alakú valami, de mozog itt. Mi ez? Gyújtó! Pazeg! Igen. Nem áll. Ez jó volt. Na gyere. Új, tejszjab megy az arcba, érzem. Nem látsz ki? Nem. Lássuk a következőt. Ő lesz az. Ez lesz. Valami figura. De... Little Pet Shop? Nem. Nem. Ez egy telefonra szokták rakni ezt a izét. De pontosságot kérek, hogy mi ez. Így nézek fel a tapogass. Nem tudom. Valami nagyfejű. Ez a foga? Vagy mi ez? Na mi ez? Nem tudom. Víziló? Ez a végleges? Nem. Fóka? Nem. Fóka nem. De fóka. Végleges? Annak van ekkora foga. Az nagy, szürke. Szűrje. De ez a végleges? Víziló? Vagy nem tudom. Fóka? Ez a végleges? Igen. Bazd meg! Ez a jégkorszakból a izé. Ne. Tejszjába az arcba, én mondtam. Ne túl sokat. A pólóm is olyan lett. Kérsz egy melás? Nem! Tessék itt a pézsé.
És mindjárt visszatérünk, csak Sanyi lemossa magáról ezt a sok szart. És itt is vagyunk. Akkor most én jövök. Nem látok. Én röhögő görcsöt kaptam konkrétan. Kérem, ezt mutasd meg a nézőknek. Ez könnyű. Valami... Ez a... Amivel telefont töltünk, ez a Igen. Dugasz. Ezt hogy hívják? Trafó. Az. Tészi abból lesz a sára. Felfölött a kukas. Orr vagy szemcsepp? Biztos vagy benne? Igen. Tuti. Igen. Ez működőragasztó. A kurva életbe! Most én nyomom. Ennyi bőven nem. Mi? Hát ez kevés. Jó. Mehet. Te parkettát is össze. Na, nem kell az egészet letörölni, mert még úgyis te is szívamos leszel, csak úgy szólok, tessék. Fúj! Kellett volna idehozni. Fű. Ez erős volt. Szegény. Már kétszer kapott te is szívamot. Eddig 2 pont nem jár neki. Na, menjünk tovább. Tovább. És most nem a hajadba ment. Na végre. Tudok valamit? Szasszony. Mutasd meg a nézőknek, utána ad ide. Ez kicsi lesz, szóltam. Add már ide, megmutattad? Ha? Mi ez? Fülbevaló. A kurva életed. Fú! Ezt honnan szedted? Ott volt a mikrótetején. Szegény Sanyi. Fejet tapogass. Ez van. Hé. Ez valami... Coca-Colás üveg? Biztos vagy benne? Nem. Mi a faszom? Ne trágálkodj. Na, Ragaszkodom a Coca-Colás üveghez. biztos vagy benne? Igen. Jó, azt most eltaláltad. Coca-Cola. Most már elég lesz a tejszabozásból. Fú, tiszta teszja! No, bocsi. Tökkel egy ötlet. Na, mutasd meg a nézőknek, utána kérem. Fúj! Fúj, fúj. Kérem.
Az könnyű. Ez mi? Hány dolog van még az acskóban? Ez mi? 6. Ez egy cigi. Igen. Bazd meg. Nem akarok egy szívabos lenni. Te látsz? Nem látom, érzem, hogy így... Mondom, ez valami papír, de valami nem stimmel, kemény. És rájöttem, itt, ezen a ponton jöttem rá, hogy cigi. Szegény Sanyi. Szerintem még egyszer lesz egy szihab az arcba. Valami azért hagyj vagyok. Nem látom ki, ne aggódjak. De azért lehetőleg az orromat nézzél, de... Nem szabad szétnyitni. Ki kell találni, hogy mi ez. Ó, Tessék. 6 dolog van benne? Nekem 4. bazeg. Valami tartó, de... Nem ilyen tartó. Nem elég nekem csak simán tartó. Rágó gumi tartó. Mi ez? Hopp. Na, ügyesen széttörte. Ne haragudj. Jó is az enyém. Kapsz egy vajskat, de nem tudom mi ez. Biztos nem katan gumitartó. Ragasztó. Sminkes? Mi? Biztos vagy benne? Nem. De ilyen béna. De nem ér kinyitni. Hopp, ez smink. Smink? Igen. Biztos vagy benne? Radír, vagy smink. Biztos vagy benne? Igen. Ez egy szappantartó. Élvezem ezt a Keveset. játékot. Jó, elég. Elelelelele. Izgalmas ez a játék. Jaj, Istenem, kész vagyok. Ugye most nem mentem. Majd vesznem. És itt vagyunk megint. Aha. Majd a pólót kimosom. Na és akkor most jövök, de ha annyira szeretnéd, megkötheted nekem. Szóval, hogy így nem látok ki, mert úgy rád van nyomva, hogy még a szememet sem bírom kinyitni. Szembecsuk. Így. Na, hogy várj. Bocsi, hogyha a hajadat is meghúzom. Na, ebből biztosan nem látok ki. Kibírom itt meg szemről jól van. Mutasd meg a nézőknek. Na ez mi? Ebben cukrok vannak. Peszcukorkák. Biztos? Nem tudom. Félek. Mi ez? Mi ez? Mi ez? Nem tudom. Persze. Hát úgy érzem, hogy cukrok lennének benne, vagy én nem tudom. Cukrok vannak benne biztos. Oké. Ne! Nem akarok! Nem már! Nem jó az a játék. Elég! Te is sokkal több. Ne. De a hajamra nem menj el, légy szíves, jó? És óvatosan nyomd rá a fejemre. Nem akarom! Na, ebből a közben.
Úgy érzem, hogy ezt nem nekem találták ki. Te akarj szakállat meg? Várj, nézd rám. Hagyjál már! Szűkje, menj már innen. Várj egy picit. Ezt muszáj tényleg. Ez rohadt jól áll neked. Fordítsd ide a fejed. De most. Most mutasd meg a nézőknek. Nem olyan, mint egy nem is tudom, szakállas nő. Szóval... Hogy hívták azt a nőt, azt a szakállas, nem tudom micsodát? Nem tudom, de hozzá be zsepít. Igenis, asszony. Visszatértem. Olyan rossz lényeg, az orrom... És orromba is elmondta egy színhálba. Nem, most te jössz. Mire vagyok. Most olyat kapsz. Nyulat fogsz. Tudja, nem találod ki. És nem ér kinyitni. Nézzük vele. Tapogass. Az orrom. Hát ez nem jó. Hát ez nagyon nem jó. Ne? Nem tudom. Cukorköttartó talán? Rágó tartó, gyógyszertartó, valami ilyesmi. Pontosat kérek. Fúj! Nem tudom. Szívem, ezt az egyet, ezt nem tudom. Akkor te is szia, megy az arc. Menjen te egy abba a fejbe. Bum a fejbe, hallod? Tampontartó. Jó lesz. És várj, valamit kell. Tökömet védem. Jó. Ez olyan volt, mint a geci. Béka geci. Fúj. Hogy egy ilyen undorító? Nem olyan jó ez a játék, mert tiszta tejszínhab leszel. Venni kék arcot most nem. Fú, hát ez nagyon rossz, gyerekek. Ilyet se játszunk többet. Első és utolsó játék. Előkészítem addig a tejszínhabot. Mit? Előkészítem addig a tejszínhabot. De miért? Még az sem biztos, hogy kitalálom. Vagy, Biztos lesz rá szükség. fú, ez nem megy. Sanyi, le fog esni. Fúj! Tudom mit? 1, 2. Így jobb. Most nem látok semmit. Mutasd meg a nézőknek. Fej. Ja, és nem ér kinyitni. Mi ez? Nem ér kinyitni. Pohár alá tét esetleg? Vagy van olyanok? Na? Ez egy tükör. Anya merda bomba, az meg ez a mi? Palimbola. Bevágtam a buksin. Figyelj, de olyan, mint az arab nőcikék, figyelj. Palimbola. Szerencsehozó cigi. Áú! Ej, ezért a szemhéjamat nem elízélni. Nem elizélni. Szegény Sanyikám. Ezt talált ki. Ez könnyű. Na, Számítógéphez, a monitorhoz az átalakító.
Ha-ha! Fogadni merek. És ha nem? Fogadni merek. Itt van a 2 tekerője. Ha! Hi-hi! Úgy gyerekek. De jó, számítógépből otthon vagyok. Bármi nyomhatok. Azért nem tettem bele szerszámot, mert mindent tud, hogy mi micsoda. Na, mutasd meg a nézőknek és add ide. Ki se bírom nyitni a szemgolyó. Fú, ezt jó erősen megkötöttem. Mi ez? Tuti kitalálja. Nagy dealer. Elárultam magam. Kis bukszim! Majdnem belenyomta a fejemet a tejszíhabba. Mi a hüvely? Cigi hüvely. A kurva élet. Nem szóltam, gyerekek. Nem látok semmit, úgy odaszorítottam a szemgolyón. A tőgyemet meg kéne fejnem. Nem igaz? Itt van. Majd üdvé. Héjja. Kérem. Kérem. Nem látok semmit. Mi ez? Bungee. Ez mi? Hoppá, ilyen van a húgomnak. Tuti vagyok benne. Na, de akkor ez mi? Ha megtalálom a fő... Ez az. Ez az a... Hú, az meg... Bocsi. Nagyon sokat játszott vele húgom. Volt neki ilyen nagy cukorkatartóba is. Hogy hívják? Hello Kitty. Biztos vagy benne? Igen. Tudni? Igen. De... Gitáros. Ima... Ja. Fú, imám. Én mindjárt leveszem a pólómat, emberek. Nem. Meggyulladok. Pucérkodsz. Nyomdögessem a kockás pocikámat. Hoppa. Még kockás. Na, kérem. Utolsó dolog, ugye? Fúj, de güdig. Még 2 dolgot van, vagy egy? Nem tudom, neked mennyi van? Nem tudom. Kisebb nyitni a szemgolyón. Hopp. Ez a kocsistól. Megfogtam és éreztem. Alimbole, palimbole, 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 palimbole. Ajaj, szarba leszek. A szemem! Már csak egyetlen egy dolgom van. Az már pedig ő lesz. Ó, de le fog esni. Óvatosan tapizgasd, mert tapogasd, mert leesik róla valami. Na mi ez? Áú! Neked csak ilyen kis figuráid vannak? Hú, hagyja. Nehezek. Ja. Vágj, ezt szalom, mi ez? Ezt tudjátok mi? Ez most vagy a jégkorszakból vagy a máni, vagy pedig a barack. Fogadjunk. Na melyik? Vagy a máni, vagy a barack. Bazd meg. Tudjátok mit? Legyen a máni. A fiú? Igen. Nem igen. Ő volt. Igen. Ha! Utolsó dolgot adhatod. Bocsi.
Na jó, hát ez mindkettő könnyű. Na jó, legyen a könnyebbik, ezt úgyis kitalálom. Megmutattad? Ez egy labda. Igen, és milyen labda? Strandra ez a szivacsos, amit dobálgatunk. Igen, de milyen fajta? Kis labda. Nem. Mindegy, hogy milyen. Az a föld szar van benne, és tenger van hát körülötte. Bingo. Fú, a szemem. Ennyi volt mára. Alimbule. Hát köszönjük, hogy velünk tartottatok ebbe a... De figyelj, tökre olyan, hogyha ez az alap Köszönjük, hogy velünk voltatok, iratkozzatok fel, Lájkoljatok. lájkoljatok, írjatok a videó alá, hogy milyen fajta videókat csináljunk még. Bármit, nyugodtan jelentkezzetek, bármi. Kösz. Kövessetek Instagramon, Askon és Facebookon. Az infoboxba leírom a elérhetőségeket. Sziasztok!